Az elmúlt évben mintegy 500 eseményt szervezett Vas megye és Szombathely Nyugdíjas Szövetsége. Erről Dancs István elnök tájékoztatta a szervezet küldött közgyűlését. A legelején egy kicsit visszamentem 2012-höz, amikor elkezdte ez az elnökség a munkáját, akkor megfogalmaztunk magunknak olyan alapelveket, ami azt hiszem, hogy időtálló és értékálló volt, ami vezette a munkánkat egész idáig. Az elmúlt időszakban jelentősen kibővült a szövetség feladatköre, ehhez igazodva a korábbi 5 tagú elnökség létszáma 9-re bővült. A vezetés mandátuma azonban lejár, ezért időszerűvé vált az új elnökség választása. A küldöttek elfogadták a jelölő bizottság személyi javaslatait, és nyílt szavazással választották meg a tagokat. Az elnökség tagja maradt Dancs István, aki tiszteletbeli elnökként tevékenykedik tovább. Az elnöki poszton az utódja Németh István lett. Ezért is komoly felelősséggel jár, mert ez a szervezet nagyon jól működött, ez a szövetség nagyon működött, amit lehetett, elnyert, és a sokhoz már többet hozzáadni nagyon nehéz. És én különösebben a programomban nem kívánok kifejezetten olyan új célokat megjelölni, ami az eddigi úttól eltért, hiszen ez az út jó volt, jó irányba vezetett. Az új elnök szeretné, ha további nyugdíjas klubok csatlakoznának a szövetséghez, nagyobb figyelmet kíván fordítani a rászorulók segítésére, valamint tevékenységük széles körben történő megismertetésére.